Figyelj, jön, Blanka föl. Na, nem jön még? Ott megy le, látod? Ott megy le. Mindjárt jönni fog a többi is. Nem fogad hozzányúlni. Megijedni. Jó, látja a fofikát. A hangyász. Ja, az hangyelvő. Jön a vonat. Aha. Andis úgy fordít, hogy lássuk. Jaj, de na, gyere, Pici! Menj hátra, Bandi. Na, dugd Megállt az egyik. Menjetek, Gyerünk. Hogy lekéstek a vonatról. Menj hátra egy kicsit. Adja. Szerintem tőle ijednek meg. Szaladjál. Szaladjákon vagy lemaradsz, mint a borra való. Szaladjatok. Hagyjatok, hogy lementek. Na, te menjél inkább hátra. Ó, de édesek. Ott is figyelj, azt nézd meg, ott arra. Andis, ott is vegyed azt, amikor arra csinálják. Te is menj játszani Nehogy már. kigyákolják. Hát, Na, majd több is megindul. Na, jönnek? Van egyik megáll, és akkor nem tudnak tovább. Ment. nem teszik fenni. Kérem, te hol? Ez milyen jó színe van, nézd csak ez a kis szürke. De aranyos. Menjetek, szaladjál. Fossatok, vagy levantok, mint a Nézd csak, borra. hogy mennek. Aha. De ez most miért összevesztek? Összevesztek. Igen, valamiért ott Na bedugult. menjetek. Valami Nézd bedugult. csak, Andis, De nem már engem kérjél. itt beszorultak most. Menjetek. Mennek. Az egy... Na, ez meg visszafele jön. Menjél. Előre menjél te. Ó, már mindjárt szétlágyadtok ezen, mami tudnád nekem egy pár percre fogni. Kérem, induljon De ilyen tempó, hosszú tempó. tudsz mert csinálni. attól nem mernek menni. Dehogy? Aha. Már néha tassolni kell, és akkor gyorsabban megy. Na, nézd, most hogy menjél, jönnek. Jól tudom. Ők ott egy Jaj, Picike. Mennek le, ott megválnak, amíg jönnek. Azt hitt, valami után majd az kell videózni. Azt is le kell, igen. Anya, gyere, ott fényképezd le, anya. Na, van meg. Igen, ott van. Jönnek? Most meg visszafele mennek. Nem akarnak jönni? Most ahhoz egy picit. de jön még. Mami, jön még! Jön? Megállnak. Szerelmes vagyok belé. Ezt most van még ilyen. De miért csak egy? Miért De sok kerázik. Nézd azt a pindurkát, ott láttad azt a nagyon picit. Igen, ő is. Van? Igen? Még megnézem, hogy hát, hogy jönnek. Papa, Jó. Még. De édes Picike, nem találom. Nem jönnek? Mami, még jön egy, kettő, három. Mami, még jön egy, ott lehet látni. Jó, csak ezt a Skerázik, mint a... sokat le akartam venni. Skerázik, mint a állat. Ez már gyorsan elfutott. Ezt már nagyon gyorsan elfutott. Mami, ott mindjárt jön a második. Oké, addig ezt megcsinálom, amíg ott lement, láttad? Utána átadulnának. Lehet, hogy már nem jön föl. Meg lehet nézni, hogy Még egyszer meg... figyelj, letöttek, és akkor lelátsz, jó? Nem jönnek? Ugye, hogy esznek?
Igen, csak a másik valami. Jön, Nagyon kicsi. jön egy Van kicsi. még? Aha, még jön egy-kettő. Jaj, nem hagynak. Na, tempó, ne tessék visszavonulni. Na jön még, figyelj. Na most a tél nem emellett fel. Nem jön? Megnézem. Ó, ez meg hova megy vissza? Na, hova mész? Gyerünk, hova mész? Gyere beljebb, Csak Andis. attól féljünk, hogy le fog esni. Már esik le. Hát, nem Ne nyúljál be. Nem szabad, már megijednek, Andis. Ő meg már visszafelé rak. És hogy esznek? Nem jön? Nézd, itt van a kis feket. Ó. Na menjél. Én most én. Ó, nem tudom. Ó. Picike volt. Indulj. Úgy. Én? Nem arra. Nem úgy ütögetni, csak tedd oda mögé a kezed. Nem simogatták meg a gyerekek, csak nem indult el, és azért mögé kellett tenni a kezüket. Mami? Most meg... Várjál, most már befejezzük? Akkor zárd le, vagy nem tudom, mit kell. És akkor